Vizsgáljuk meg a patella reflexet. A patella reflex a gerincvelő által irányított IN eredetű reflex. Ez azt jelenti, hogy a receptor egy úgynevezett INorsó, a combfeszítő izomnak az INában található, az inger ingerület formájában eljut a gerincvelőbe, a gerincvelő pedig egy válaszreakciót ad. Az inger azt jelenti, hogy a reflex kalapáccsal, hogyha a patella alatti IN szakaszra együttést mérünk, akkor megnyúlik ez az inger, amely ingerületté alakulva, tehát a gerincvelőbe jut. Ezt a vizsgálatot úgy végezzük, hogy a vizsgált személy a lábát lazán áthelyezi a másikon, a patella és a sípcsont előső felületén lévő érdesség közötti IN szakaszra egy ütést mérünk, és a megfigyelt jelenség, hogy a lábszár előre lendül. Az előbbiekben látott patella reflex értelmezéséhez először a gerincvelőnek a felépítését nézzük meg. A gerincvelő két állományra különül, kívül van egy fehér állomány, belül pedig H betűhöz vagy pillangóhoz hasonlítható szürke állománya. A szürke állománynak három szarvát különítjük el. Ez itt a hátulsó szarv, ami hosszabb, vékonyabb, ez a középső vagy oldalsó szarv, és itt elől pedig egy ilyen szélesebb kiterjedésű előső szarv található. Ezeknek a szarvaknak működésbeli eltérése is van. A hátulsó szarv az úgynevezett érző, az oldalsó vegetatív és asszociációs működésű, az előső szarv pedig a motoros működéseket szabályozza. A patella reflex irányítását tehát a gerincvelő végzi. A kísérleti személyen láttuk, hogy ha a reflex kalapáccsal a patella és az érdesség közötti IN szakaszra ütöttünk, akkor a lábszár előre lendült. Nézzük meg, hogy ennek mi volt a háttere. Az ütés pillanatában az izom rostot körülvevő receptor sejtnek a nyúlványa, amelyet ezen a kinagyított ábrán láthatunk, tehát zöld színnel az idegsejt nyúlványát. Ez egy bipoláris érző idegsejt, ami azt jelenti, hogy itt van a sejttest, és két nyúlvánnyal rendelkezik a sejt. Ez a bipoláris érző idegsejt bevezeti az ingerületet, mégpedig azt, hogy megnyúlt az izom, illetve az IN szakasz. A gerincvelő hátulsó gyökerén keresztül a hátulsó szarvon át egészen a gerincvelő előső mozgató szarvába. Itt ez az érzőrost átkapcsolódik egy mozgató sejtnek a sejt testére. Ezen a szinapszison keresztül történik tehát az ingerület átadása, és a gerincvelő az általa adott válaszreakciót ennek a mozgató sejtnek a nyúlványán keresztül továbbítja az izomhoz. Ez az izom a négyfejű combfeszítő izom. A gerincvelő egy olyan válaszreakciót produkál, melyben próbálja az eredeti, nyugalmi állapotot visszaállítani, ami az volt az ütés előtt, hogy rövidebb volt az izomszakasz, illetve az IN szakasz. Ezért a négyfejű combizom összehúzódik, és így a lábszár előre lendül.